Minden az okutsáni emlékfutással kezdődött. Az arra való felkészülés során lett Szita János szenvedélye a futás. A kaposvári mentős azóta is minden nap hódol hobbiának és próbálja felhívni környezete figyelmét is, mozogni kell. Munkája során sok keringési zavarral küzdő emberrel találkozik, pedig könnyen megelőzhetőek lennének ezek a problémák. Alig, hogy végzett a munkával, már is az atlétika pályán folytatja napját Szita János. Jó pár éve kezdett el futni reggelente, munka előtt. Azt vette észre, mindig vidámabban indul utána dolgozni. Ez ment 2-3 évig, aztán jött egy munkahelyváltás, akkor elmaradt, és tavaly nyáron megismerkedtem katonákkal, akik az okucsányi taszár emlékfutáson részt vettek, és mondták, hogy nincs kedvem nekem is részt venni, és erre elkezdtem fölkészülni tudatosan, kaptam edzésterveket, heti 5 alkalommal keményen edzettem. Azóta nincs olyan nap, hogy ne futna a kaposvári mentős, lehet akár hó vagy eső. Annyira megszerettem, olyan jó érzés volt, amikor vége volt a futásnak, egy ilyen kellemes fáradtság volt a testemen. A szellemileg is felfrissültem, és sokkal jobban, könnyebben ment a munka. Leadtam pár kilót, tehát egészségesebben éltem. Akkor lefutottam ezt az okucsányi taszárfutást, kihívásnak tekintettem, hogy utána közvetlenül a Siófokon volt a Balaton félmaraton, azon is részt vettem, sikerült azt is lefutnom. Idén nyáron 3 félmaratoni és egy maratoni futóversenyen is szeretne részt venni. Azt mondja, az nem számít, mennyi idő alatt teljesíti, csak saját határait feszegeti. Persze példát is szeretne mutatni. Nagyon sok szív- és keringési megbetegedéssel találkozunk, elhízásnak a szövődményeivel, cukorbetegséggel, és ez is ösztönöz arra, hogy felhívjam az embereknek a figyelmét, hogy nagyon mozgásszegény az életmódunk, és nagyon sok betegség megelőzhető a rendszeres mozgással. Nem kell sokat mozogni, nem kell annyit, mint én, hanem heti 3 alkalommal egy fél órát, egy jó erős séta, kocogás, az nagyon sokat számítana. Szita János természetesen ott lesz a Vivicsitta nagy futópárbaján is. Április 3-án vasárnap 15 órától ő is Kaposvárért fog futni.